Sziasztok! 3-as kapcsolati kivetést csinálok most, és az jutott eszembe, hogy mivel mindig olyan hosszúra szokott sikerülni, ezért 2 részletben csinálom meg. Az első felében megnézzük, hogy mi a 3-as kapcsolat jelenlegi állása, és hogy vannak a felek. Úgyhogy hogy élik meg a mindennapjaikat, és tulajdonképpen azt is megnézzük, hogy ők egymással kapcsolatban mit gondolnak, tehát egyáltalán, hogy hogyan élik meg ezt az egész kapcsolatot mind a 2 párnál. Ugye az én nézőpontom, vagy én kirakásom szerint van egy olyan pár, akik együtt élik a mindennapjaikat, és van egy másik pár, akik csak energetikailag kapcsolódnak össze, és a középső személy az mind a 2 párnál ugyanaz, tehát ezért 3-as kapcsolat, hogy van az együttélőtárs, a középső személy és a harmadik személy, aki bekapcsolódott egy meglévő párkapcsolatba. És itt mellékes, hogy ennek a másiknak van-e már párja, mert az már egy teljesen más kirakás, akkor azt lehet külön-külön is megnézni, de én olyat nem csinálok, mert az már szerintem egy teljesen más nézőpont. Itt ez a lényeg, és itt valójában a középső személyen van a fókusz, illetve az, hogy ő hogyan viszonyul a 2 kapcsolatához, mert egyébként pedig ebben a kapcsolódásban az összes többi videóban lehet rá válaszokat kapni, ha vannak kérdéseitek. Na, és akkor neki is kezdjünk, és ahogy közé teszem ezt a videót, valamikor később jön a másik is, a másik fele, amiben már az, hogy hogyan fog alakulni, fog-e változni, az lesz majd benne, úgyhogy ha arra is kíváncsiak vagytok, akkor kérlek nézzétek meg azt is. És akkor hozzá is kezdünk. Az első kérdés az akkor, hogy akik együtt élnek, annál a párnál mit tudhatunk meg az ő jelenlegi életükről, a mindennapjaikról, hogyan élik meg ők az életüket, mit tudhatunk meg róluk, hogy vannak ők egymással, mit élnek meg ők egymással. Erre kérdezünk rá most, hogy akik együtt élnek itt ebben a 3-as kapcsolatban. Mondjuk így, hogy nem egy finom energia, ami ott közöttük van. Úgy nézem, hogy távolságtartás, tehát úgy értem a távolságtartást, hogy lehet, hogy ők együtt élik a mindennapjaikat, de a legszükségesebb kommunikációra szorítkoznak, igyekeznek olyan magatartást felvenni, hogy azzal a másik személyt ne irritálják, vagy legalábbis kísérletet tesznek, mert ott van a bíró, ami ennek az egésznek a bizonytalanságát is jelenti, illetve lehet, hogy az egyik félnél például ez, mint Damoklész kardja, úgy van a válás lehetősége, mint probléma, úgy van benne az ő fejében ebben a kapcsolatban. Ugyanakkor pedig azt is jelentheti némely esetben, hogy valamelyik őjük vágyik arra, hogy itt végre valaki kimondja már azt, hogy válunk. Na, megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a tolvajról. Mit tudhatunk meg a tolvajról? Úgy tűnik, hogy már jó ideje megszűnt közöttük az érzelmek, még az érzelmeknek a látszata is. Vagy pedig más esetekben, hogy az érzelmek megszűntek, de még egymás felé is eljátsszák azt, hogy jaj, én úgy oda vagyok, érted, és jaj,
Szóval, hogy ezt bocsánat az én értelmezésem, ezt a nyálas dolgot, én, mert ugye ez nem igazi, és itt azzal van a baj, hogy nem igazit érzek. És azért mondom rá, hogy nyálas, hogy nem az a probléma, hogy valakik szeretik egymást, és akkor így tényleg tiszta kedvességből ilyen aranyosan fordulnak egymáshoz. Itt pontosan, hogy nem a kedvességből, hanem csak a látszat kedveért játsszák el ezt a mi nagyon jól el vagyunk játékot, így a külvilág felé, és ez már egy jó ideje így tart. Tehát, hogy itt két csoportra osztanám, mindenki úgy értelmezze a sajátjában, amit el tud képzelni, vagy a saját kapcsolatára, hogy ott hogy van. Én javaslom, hogyha itt együttélő társként nézed, akkor legalább ebben őszintének lenni, mert azt tapasztalom így a sok-sok beszélgetés kapcsán, hogy az megy a legnehezebben, hogy beismerjünk magunknak, hogy én tényleg azt érzem, hogy pont. Vagy én tényleg irigy vagyok, én tényleg féltékeny vagyok, én tényleg nem szeretem ezt, de mivel ezeket nem szokás így kimondani, ezért félünk attól, és itt mindenkinél beugrik ilyenkor a megfelelési kényszer, és ezért mondom, hogy legalább magunknak ne akarjuk már alkalmazni a megfelelési kényszert, senki nem hallja a gondolatainkat, akik viszont igen, mármint az égiek, azok meg azt is tudják, hogy mi az igazság. Ezért, hogyha mondjuk az égiekkel jobban akarunk lenni, az én véleményem szerint, akkor legalább magunknak ismerjük el, hogy hát bizony ez nekünk így nem működik, ezt így nem szeretem. Na nézzük akkor mi itt ez az ellenség, milyen problémák állnak az útban ebben a kapcsolatban. Lehetséges, hogy az is probléma, hogy a középső személynek időről időre ilyen lelkiismereti problémája adódik, és el tudom képzelni azt is, hogy ilyenkor mondjuk nagyon közlékeny lesz, és mondjuk így, hogy képes maga alatt vágni a fát, és olyan dolgokat is elmond esetleg itt ebben a kapcsolatban, amit talán nem kellene. És bármennyire furcsának tűnik is, ettől ez még elő szokott fordulni. Asztrológiában is megvan ennek a jelölője, hogy van, aki kifejezetten maga alatt vágja a fát, és olyan bajokat is, hogy olyan cselekményeket is elismer sajátjának, amit nem is követett el, és kockáztatja azt, hogy ő ezért büntetést fog kapni. Vannak ilyen emberek egész egyszerűen, úgyhogy itt is azt látom, hogy lehet, hogy ő néha elragadtatja magát a nagy őszinteség és lelkiismereti rohamában, és akkor olyankor elkezdi mondani, hogy ő milyen hibákat vétett, így ennek a társának, tehát hogy kvázi ilyenkor, amikor ilyet csinálunk, akkor ilyenkor igyekszünk, hogy a felelősséget a másikra hárítsuk, illetve a döntés felelősségét is. Ő benne motoszkálhat itt a háttérben ilyen is, hogy ő nem mer dönteni, vagy nem akar dönteni, mert annak a felelősségének következményei vannak, és akkor ilyenkor csinálja azt, hogy elmond dolgokat, és akkor na, költözél el, vagy rúgjál ki, de én nem akarok. És akkor ez így, tehát így én nem mondom ki azt, hogy én akkor válok, hanem te hozd meg a döntést, és akkor ehhez ad adalékot, no, csak hogy így jobban értsük, hogy mi történik itt. És akkor lássuk még a bírót. Mi itt ez a bizonytalanság? Hát itt egyértelműen az, hogy elképzelhető, hogy ők a múltban egy olyan szerződést kötöttek, kvázi szerződést, nem feltétlenül írásban, hanem így megbeszéltek dolgokat, hogy bizonyos célra, például arra, hogy nekik akkor lesz közös házuk,
közös családjuk, és amikor ez így meglett, akkor utána már nem találtak egy újabb célt, nem csináltak egy újabb közös célra a szerződést, és akkor emiatt ez a szerződés, vagy ahol még nem járt le, mondjuk, még nem teljesült minden, ott akkor az okozza a bizonytalanságot, hogy akkor most, ha még azt se csináltuk meg, akkor már most kilépni, illetve, ha meg megcsináltuk, akkor meg ott van a bizonytalanság, hogy akkor meg most ott hagyja mindent. Mert hogy az egyiknek azért sok mindent ott kell hagyni, tehát hogy legalábbis együtt élve biztosan nem tudnak megmaradni, tehát mindenképpen a mindennapi szokásait fel kellene rúgni, és ezt jelentheti itt ez, úgyhogy ilyen nehézségekkel élik ők meg az életüket. Na és akkor megnézzük azt, hogy a másik párosnál mi a jelenlegi helyzet, hogy vannak ők, akik nem élnek együtt, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, hogyan van az ő kapcsolatuk. Láthatóan nem túl gyakori itt a találkozás, itt sokkal inkább érzékelem azt, hogy ez tényleg csak egy energetikai kötelék, és kevesebb itt a találkozás, viszont ott vannak még a féltékenység energiája ebben a kapcsolatban is, ott van az a szinte már ördögi lélekkötelék is közöttük. Azért mondom, hogy szinte már ördögi, mert hogy olyan nagyon erős. Majd rákérdezünk, és akkor talán kiderül, hogy ez most ördögi vagy isteni, tehát hogy az égiek kötötték-e össze őket, vagy tényleg egyfajta ilyen negatív kötésről van itt szó, de az látszik, hogy itt már régóta megy a küzdelem, már mint ebben a kapcsolatban, hogy hogyan tovább, mi legyen, elválunk, nem válunk, folytatjuk, nem folytatjuk, itt ezt az állapotot látjuk. Megnézzük a hamisságot, hogy arról mit tudhatunk meg a hamisságról. Elképzelhető, hogy néhány esetben a középső személy itt elkötelezett kapcsolattal hidegeti a másikat. Vagy legalábbis, amikor ők találkoznak, vagy találkoztak a múltban, akkor ez szóba került közöttük, és ennek az elkötelezett kapcsolatnak a reménye az, amelyik itt egymáshoz láncolja őket. Na és akkor nézzük még a féltékenységet, hogy milyen félelmek vannak itt. Milyen érdekes, az előbb ott a másik kapcsolatban is így jött ki, csak fordított sorrendben, hogy tulajdonképpen itt a félelmek az lenne, és itt megint lehet, hogy a középső személy részéről, tanulva az előbb látottaknál, hogy ő fél olyan szerződést kötni, mondjuk így, ilyen elköteleződést, ami hirtelen a visszájára fordulhat, vagy ami olyan helyzetbe kergetheti őt, mint amiben a másik kapcsolatban van. Úgyhogy itt ez a szituáció ebben a kapcsolatban, és akkor megnézzük, hogy akkor mit tudhatunk meg az együtt élő esetén a gondolataikról, ahogyan egymáshoz viszonyulnak, hogyan viszonyulnak egymáshoz, ez a kérdés. Akik együtt élnek, kettőt kérek, és először az együtt élő társ mit gondol a középső szeméről, hát a közösről. Mit gondol? És a középső személy mit gondol a társáról?
Hát a társ láthatóan úgy gondolja, hogy a középső személy itt szerencsés lehet, hogy én még mindig vele vagyok. Tehát ő úgy érzi, hogy ő túl sok mindent tűr el a társának, túl sok minden van itt a háttérben, amit jó lenne rendezni. De megnézzük, hogy akkor itt most mi tudunk-e meg erről bővebbet, az utazásra kérnék szépen. És a szerencsére is kérek. Hát azért is gondolhatja ezt, hogy a középső személy azért hát szerencsés, hogy ő még kitart mellette, mert ő abban is reménykedik titkon, és itt akkor megint, amit az előbb mondtam, hogy őszintének lenne célszerű. Az őszinteség itt nagyon fontos lenne, azt hiszem, hogy ők még egy pár lesznek, vagy valójában egy pár. Mindegy, hogy mi látszik, vagy mindegy, hogy nem működik annyira ez a kapcsolat, de ők mégis összetartoznak, és ők mégis egy pár, még akkor is, hogyha egy csomó hibája és hiányossága van a kapcsolódásoknak. És megjegyzem, hogy az ilyen jellegű hozzáállások okozzák azt, hogy a szüleink is hasonlóan élték meg ezeket a kapcsolatokat, és ez a tengernyi belső gyermeksérülés, aminek a következménye ezek a meglévő rossz párkapcsolatok, abból erednek, és így a saját gyermekeinknek is ezt adjuk tovább. Tehát ők is sérülést fognak szenvedni. Ezt ilyen szempontból érdemes meggondolni. Nem lehet, hanem biztos. Tehát még akkor is, hogyha úgy gondoljuk, hogy hát a gyerekek semmit nem tudnak, meg a gyerekek semmit nem vesznek észre, nem beszélünk előttük. Itt én energetikáról beszélek, azt olvasok, és azt a gyerekek ugyanúgy tudják, anélkül, hogy tanítanák nekik, ők tudják, hogy mi van a háttérben, és le fogják másolni ezt a mintát. Ezért mondom, hogy itt nagyon, nagyon nagy felelősségünk van szülőként, hogy mit adunk tovább a gyermeknek, és akkor megnézzük, hogy akkor a középső személy pedig hát azon morfondíroz, hogy mit veszítene, de hogy mivel, akkor megkérdezzük, hogy a veszteségre mi jön, milyen dolgok jönnek a veszteségre. És a gondolatra is kérek. Nem jut előbbre ezzel a kétségével, hogy megéri ezt a kockázatot, ezt a veszteség, amit ő megélne, ha új kezdetet hozna az életükbe, ebbe vagy a másikba, nem tudja, hogy az a veszteség, azt ő hogyan, hogy mit csináljon vele. Tehát, tehát nem tudja el sem képzelni azt, hogy az sem, hogy ezt itt feladja, az sem, hogy a másikba belekezdjen, tehát, hogy itt ezt a szövetségét megszüntesse, és mint az előbb mondtam, hogy néha a lelkiismerete ilyen nagy őszinteségi rohamra készteti, ami persze háttérben ott van az öncélúság is, de itt is ott van az öncélúság, hogy ő mérlegeli azt is, hogy beszéljen az új dolgokról, vagy csak hagyja inkább a régi dolgokat, és ezen már nagyon-nagyon régóta gondolkodik. És itt megint azt érzékelem, hogy ez még nem egy friss hármas kapcsolódás, nem először, vagy lehet az is, hogy nem először történik meg a középső személlyel ebben a kapcsolatban, úgyhogy ezt lehet látni most is, megnézzük azt, hogy
mi újság a másik kapcsolatban, hogy gondolkodnak ott egymásról, kettőt itt is, úgyhogy először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, a harmadik félről, mit gondol róla, és a harmadik személy mit gondol a középső személyről. Hát elképzelhető, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy a kettejüknek a szórakozása az elképesztően jó. Tehát azt a szórakozást gondolom, hogy amikor ők együtt vannak, és amit együtt csinálnak, mindegy, hogy milyen értelemben, a lényeg az, hogy nagyon jól éli meg, ugyanakkor nem bensőségesnek látszik, legalábbis pillanatnyilag. Na, megnézzük a hamisságot, hogy mit tudhatunk meg róla. És az örvendezést is. Itt azt tudom erre mondani, hogy ő csak ezzel áltatja magát, hogy a kettejük kapcsolata az tulajdonképpen egy ilyen nagyon felszínes, jól el vagyunk egymással, és én ennyivel be is érem. A mélységekben valójában igazi érzések is lehetnek, de vágyak az mindenképpen, és ilyen nagyon erős vágyakkal van a harmadik személy iránt, de ezt ő jelenleg nem ismeri el. És volt már, aki azt mondta, hogy milyen érdekes, hogy ezek a személyek, ezek a középső személyek, hogy tudják magukban ezt az érzéseket, ezt így kontrollálni, és milyen nagy erővel tudják lenyomni. Feltehetőleg azért tudják ezt így megtenni, mert a gyerekkoruktól kezdve hozzá vannak szokva, ugyanis azért választanak olyan társat maguknak, mint mondjuk a gyerekkori minta, mert az a kényelmes, az a megszokott, és ott azt a rutint vihetik tovább, azt a megszokást, szokott életüket, hozzáállásukat, hogy ő nekik az érzéseiket el kell rejteni, mert azt nem lehet kimutatni. És amikor meg betoppan az életükbe egy ilyen harmadik személy, aki nagyon mélyen megrezegteti benne az érzelmek húrját, akkor meg automatikusan az a reflexzerű működés bekapcsol, hogy akkor érzelmet nem mutatunk, és akkor lehet, hogy egy kicsivel több energiába kerül neki, de neki ez nagyon jól megy, mert nagyon be van gyakorolva. És akkor megnézzük a középső személyre, hogyan gondol a harmadik fél. Hát úgy gondolja, hogy a családjában is távolságtartás van, és lehet, hogy a családi minta miatt elég távolságtartó a középső személy, de megnézzük, hogy mit tudhatunk meg itt a családról. Mi az, amit megtudhatunk a családról? A házra. És a katona 10-re is. No, az látszik, hogy ő, a harmadik személy úgy gondolja, hogy a család mint érték, azt hiszi a középső személy, hogy ez, vagyis a harmadik személy, hogy a középső személynek ez a hite a családdal kapcsolatosan, hogy az téves, úgy téves, hogy olyant ruház fel értékkel, ami mögött valójában nincs is érték, és ezt sokszor tapasztalom, és akkor folytatva ott az előbbi gondolatmenetet, tehát akik gyerekkorában nem kaptak érzelmet, vagy nem mutathatták ki a sajátjukat,
azoknak bizony gyakran van ilyen, hogy felnőttként a, a semmi a semmit is értéknek tekintik. Tehát, hogy ugyan nem kapják meg a dolgokat, de ha már van egy ilyen látszat családom, akkor én már azt tudom mondani, hogy nekem van egy családom. Igaz, hogy minden kamu és minden áll, hamis, de mégis azt éli meg, hogy neki van. És a harmadik személy ezt a fajta, ezen lát át, hogy valójában ő csak ezt úgy akarja, és tényleg akarja, hogy az látszon, vagy azt érezze. Miközben pedig azt is gondolja, hogy a középső személy fél az elköteleződéstől, fél attól, hogy ő vele, amit itt az előbb láttunk, ugyanaz ismétlődik, hogy fél attól, hogy itt ebben a kapcsolódásban bármiféle szövetséget kössön, bármiféle kötelességet vagy kötelezvényt aláírjon, mármint így képletesen itt a harmadik személlyel, függetlenül attól, hogy milyen érzései vannak. Persze általában a harmadik személy nem tudja ezt, hogy itt valójában mi van a háttérben, a középső személynél mégis azt látszik, hogy ő érzékeli, hogy nem akar ide elköteleződni itt a középső személy. No, hát akkor ennyi az első rész, ez azt hiszem, hogy így elég rövid, és úgyhogy folytatjuk mindjárt a másik videóban. Tartsatok ott is velem, hogyha tetszik, akkor lájkoljátok, és feliratkozhattok a csatornára is, meg kommentet is írhattok, és tulajdonképpen a leírásban meg ott van az elérhetőségem, úgyhogy ha bármilyen kérdésetek van, akkor kereshettek. Na, sziasztok, és akkor mindjárt folytatjuk.